Próbáljunk meg odafigyelni, nehogy valakit eltaláljunk, nincsen ennek semmi értelme, tehát egy picikét tágítsuk ki azt a bejárati útvonalot, ahol a Pisti be fog ide érkezni. Ő is tudja, hogy alatta van ez a súly, és így próbálja irányítani. Ha fölnéztek, látjátok, hogy leng. Nem szeretnénk senkinek sérülést okozni. Megnyugtatta az ernyőt, szépen lassan beengedi, figyel az zászlóra, ne lógjon le, aztán majd elengedi, hagy fusson, és figyel önmagára. Köszönjük, Pisti! Végül is csak egyetlen szép volt, Pisti! A levegőben Varga Zoltán, minden elég fura kinézete van, mint embernek, megküzdeni azzal a cseppnyi sörös hordóval. Eddig még mindig ment neki, most is ott lesz. Én tudom. Ha nem így lenne, vagy nem hinném, hogy tudja, akkor nem bíztuk volna rá ezt a hordót, egyszerűen ledobtuk volna ide. Ó, Egon! Nem lát maga elé, tehát ezért csinálja ezeket a fordulókat, hogy egyáltalán tudja azt, hogy hol a fog. Igen, hol van. Hajrá, Zoli! Megjött! Ezek után megköszönjük mindenkinek, hogy drukkoltak nekünk, önökön múlott az egész. Szép volt, Egon! Drukkoltak. Mire vállalkozol, te hallod? Befejeztem. Még a repülőgép nagy valószínűséggel, ahogy én itt el fog köszönni tőlünk, ez azt jelenti, hogy nem tudom, valahol itt